Na, sziasztok srácok! Ebben a videóban újra árkozni fogunk. Már nagyon régen volt videó, úgyhogy vágjunk is bele. Először szerintem kéne egy kicsit gyűjtögetni, ahhoz meg kell nekünk az ágyhoz bőr. Na srácok, és ahhoz, hogy bőrt tudjunk szerezni, ahhoz ezt a kis pajtásunkat le kell lőni. Vagy ez. Jaj. Hopp. Na, de köszönöm, hogy ennyien írtatok a kommentekben. Ezt így be fogom vágni itt a képernyőbe. De a következő árkos videóban majd meg fogom csinálni. Megy egyszerre most. Hoppá! Mit lősz ide? Hoppá! Gyorsan betesszük. Az egyetlen egy bőr volt nálunk, nem hiszem el. Akkor támad! Úgy, bum! Üsd! Nagyon szép! Az anyám! Jó, nagyon szép! Valamelyik azt írta, hogy legyen Susan a neve. Hát srácok, szerintem akkor Susan lesz a neve. Pontosan magyarosan leírjuk. Majd a következő, mert 2 madárnevet írtam, majd a következő madárnak, ha szelidítunk, akkor neki az lesz a neve. Jó. És srácok, nagyon sok minden frissült az árkban, de még az is, hogy bejött egy ilyen cucli, és akkor mivel ezt a 2-t még nem veszem meg, és nem is vettem idáig még meg, de ezt már igen, úgyhogy ha nem a haragudtok, akkor ezt fogjuk használni, ezt a skill tree-t. Ez úgy működik, hogy egy sorban, vagy egy sornak ki kell telítődnie, és akkor kapunk 3 ilyen skill pontot, és akkor ezt a 3-at meg eloszthatjuk ilyenekre. Úgyhogy jó videókat is meg. Na. Jó, mindjárt megnézzük, hogy mennyit fát szereztünk, már nagyon túlsúlyzott. Csikilót összettem. Hopp! Vannak nekünk itt állatjaink, még ezt meg kéne. Hoppá! Milyen jó útam! Ezt láttátok, srácok? De miért kivert? Jajjön. Megtanulja majd a leckét. Srácok. Őt ezért tenyésztem. Mindenki is tenyésztem. És már készül is a szaftos dolog. Közben még csinálok ilyen bőrszettet. Remove skin. Ezt nem kell nekünk. És ezek sem. Az szép volt, barátom. Srácok, azt a kommentekbe írjátok le, hogy legyen-e Battlefield 2042. Na jó van. Ez még jó, betesszük be. Kéne csinálni teki brekinek nyerget. Na srácok, szedünk egy kis arra kéne nekünk az mozsát. Rabba lehet én tenni. Megkerüljön a cintén. Jó. Menjünk
is vissza. Na srácok, de szerintem ennyi is lett volna ez a videó. Ha tetszett, lájkoljátok, és hamarosan jön a következő, mert ez elég kis rövid videó volt, úgyhogy sziasztok!